Nem rémlik. Egyszer voltam felelőtlen egy kicsit, azt hiszem. Na, szóval az volt, hogy anyáik elmentek otthonról, és otthon hagytak az öcsémet, meg engem. És hát én tésztát főztem. És közben csörgött a telefonom, hívott a Petra, mert szakított a pasiával, vagy valami ilyesmi. És akkor beszélgettünk jó sokat, meg minden, és közben a hülye öcsém az magára öntötte a forró olajos vizet. Értitek? És így lógott szapatokban az arca, mert leégett meg minden. Annyira bután nézett ki. És akkor így anya azt mondta, figyeljetek, hogy ez az én felelősségem. Mert hogy nekem le kellett volna törölnöm róla az olajos vizet, de 1. forró volt, 2. büdös. És még azt is mondta, hogy egész nap az öcsémre kellett volna figyelnem. De most basszus, csörgött a telefonom, akkor föl kell vennem, vagy nem, de. Meg hát különben is egész nap az öcsémre vigyázni, az gáz. Engem egyszer megkért a barátom, hogy vigyázzak a kutyájára, mert hogy ők a családjával elmennek kirándulni. Mondom, hogy jó, rendben van, és mire én odaértem hozzájuk, ők ott hagyták a kulcsot, mert ők addigra már elmentek. És itt voltam az ajtót, behuppantam a tévé elé, mert SpongeBob maraton ment a Nickelodeonon. Nyitottam az ajtót a kutyának, hogy kint majd elvégzi a dolgát, mert hát kutya azért mégse ül rá a WC-re, és lehúzza a kutya. Szóval nyitottam az ajtót, néztem a SpongeBobot, és hatalmas csattanás, meg mit tudom én, és nem volt összefüggésben a hang, meg a kép. Gondolkoztam, hát jó, kimegyek, megnézem, hát ha kint történt valami. Kutya ott feküdt, lemugatott, az autó elment. Hát mit tegyek? Felhívtam a barátnőmet, hogy hallom, meghalt a kutyát. Elkezdett bőgni, és hogy mennyire felelőtlen vagyok, és hogy soha többé nem bíz rám semmit. És hát mondom, hogy ne haragudj, nem én ütöttem el a kutyát, de mert én a SpongeBobot néztem. Nekem nincs ilyen sztorim. Hogy most, hogyha a sztorinak nevezzük, hogy nem tudom, ez ilyen aktuális dolog most, hogy ugye volt ez a barátom, aki miatt felhívtam a Rékát. És hát úgy ugye történtek dolgok, itt ott, és hát úgy... nem vicces. És hát ugye megtörténtek ezek a dolgok, és akkor hát mi szakítottunk. És én nem tudtam, hogy most ez hogy működik, hogy kellene valamit csinálni előtte, utána, közben, stb. És hát kiderült, hogy terhes vagyok. Hát most mit csináljak? Most az én hibám? Nem. Most egyedül nem lettem volna terhes. Fú, nem értem. Velem történt egyszer egy dolog, még óvodában is. Ez engem nagyon mélyen érint. Az óvónéni azt mondta, hogy ki szabad venni egy túrórudit a hűtőből. De én kivettem 2. És megettem. Szóltam anyának, hogy most mi van? És ő azt mondta, hogy majd veszünk másikat. De nem vettünk. Én pár héttel ezelőtt tudtam meg, hogy mi is az a felelősség. Amikor fütyülve mentem haza, és egy anyja ment át a járdán, láttam a boldogságot szemében. És elcsapostam. Persze, eltemettem, mert hogy a végtiszteletet megérdemli. És én bűnös vagyok. Hagyjatok már!
velem. Tavaly szeptemberben történt, hogy anyukámék ünnepelték a házassági évfordulókat, és elmentek egy kis úgymond ünneplésre, és sportoltak a hugommal, és csináltam neki este kakót, és kint maradt a tej, és mikor reggel hazajöttek, addigra megbudjant. Anyukám azt mondta, hogy nem az énben, de tudtam, hogy én vagyok a felelős, és ez én bűnöm. Velem a kiskoromban volt az eset. Nagyon kicsi voltam még, és elmentünk Balatonra. Ez milyen vicces? Ugye, és elmentünk a vízbe, és ugye akkor mondtam anyának, hogy nagyon kell kizsírni. Ő azt mondta, hogy tartsam vissza. Nem tudtam, hogy gyerek voltam. És én a vízbe! Ahol úsztak a halak! Én ugyanban úsztak a halak! Megkeserítettem az életüket! Szó szerint megkeserítettem! Istenem, úszok benne! Ledugja a fejét, átúszik a új fel! Most akkor úgy tök igazán, mi a halál felelősség? A felelősség, Acsi, mondjuk az, amikor rád bíznak. Hogy hívgetszó? Hatalmas felelősség megenni egy csírt. Nem, a felelősség szerintem teljesen más dolog. Szerintem a felelősség az összefüggésben áll a tudattal. Minél nagyobb a tudatod, annál kisebb a... Arra ez nem így volt. A felelősség, a gyermekvállalás és az állattartás. A felelősség, amikor A felelősség az, amikor az ember fogja a lehetőségeit és... Jó. A felelősség... Tudom! A felelősség az, amit a köldök és a melvívó között van. A felelősség, amikor a... Ezek így baromságot beszélnek. Kezdjük, hogyha a felelősség a bizalom. A felelősség az, amikor döntesz. Fú, figyú. Szóval, tudod, mondtam, hogy lesz az a buli, és hogy elmennék. Nem iszom alkoholt. Nem fogok. Nem. Antiszociális barom! Jó. Oké, elmehetsz, de ígérd meg, hogy nem iszol. Nem fogok! Szia! Szia! Hogy hívnak? Merci, és téged? Simi! Simi! Hány éves vagy? Ja, jó! Drágám! Eljött a nagy nap. Az én kislányom belép végre a testületbe. Nagyon büszke vagyok rá. Mi van? Tudod, a testületben, vasárnap, az úr napján. Reggel 6-kor. Várj, több akadás van. Vasárnap, reggel 6-kor. Nem. Ez nem így működik. Hát de valami, de. Ez egy hatalmas megtiszteltetés. Hát maximum nektek. Miért neked talán nem? Nem!
Nekem más céljaim vannak, én ennél sokkal többre vihetném. Sosem lennék egyedül. Mindig lenne mellettem valaki. Nem szabadna hagynom, hogy korlátok közé szorítsanak. Új ajtók nyílhatnának meg előttem. De lehetnének önálló döntéseim is. Isten mindig ott lenne, és segítene nekem. De miért kéne hinnem Istenben, hogyha tudhatnék egy csomó minden mást? Olyan lehetnék, mint a szüleim. Boldog. Szex. Nincs felelősség. Még több szex. Bianca. Szeretlek, és bla, bla, bla. Háromira vagyunk együtt. Ezért így gondoltam, bla, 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 bla. Ezért megkérdezem. Elfogadod ezt a gyűrűt, és a feleségem leszel? Isten felemél, hallgatos bele azt a gyereket! Nem. 60 éves vagyok. Van 5 macskám. Szingli, de szexi! Kedves barátaim! Kicsiny országunkban terjedtek Nemzetért odaadnám azt a széket. bizonyos rémhírek, amik az egész országban különféle problémákat okozott. Ezúton szeretnék megnyugtatni mindenkit, Nemzetért. hogy ezek a rémhírek teljes mértékben alaptalanok. Nincs semmi alap. Kérek mindenkit, hogy nyugodjon meg. Nincs semmi baj. Ezúton értesítek mindenkit Kicsiny országunkban, hogy felénk nem indítottak rakétatámadást. Halljátok, lenne egy sokkal jobbet! Próbáljuk ezt a kibaszott darabot! Muszáj van beleszólni, hogy kivel a sorok Figyeljetek, az Attila mondod, hogy nem lesz! Neked mindig sokkal jobb, így jobb lenne, úgy jobb lenne, Most az egyszer kellett volna normálisan csinálnod valamit. Egyébként egy ilyen szituációban ki lenne a felelős? Nyilván ti! Tök egyértelmű. Wow!
én mindig álmos vagyok. Mert gyere már kell a csendnek, ez a retkes terem.